Gusztáv a legmélyebbről indult, és amikor majd már a legmagasabb szinten jár és elvégzi az orvosi egyetemet, ugyanoda szeretne visszatérni, ahonnan sokan menekülnek. Ott akar segíteni, ahol más nem tud vagy nem akar. És talán ez a legszebb az ő történetében, hogy roma srácként kitör a mély szegénységből, majd visszamegy oda, hogy ott gyógyíthasson. Öcsöd. Roskadozó falak, omló vakolat, betört ablakok és szemmel látható szegénység. Ebben a házban nőtt fel Rostás Gusztáv, egy hagyományőrző oláh cigány családban. Én innen indultam. Innen. Ott volt az ágyam, mindig ott aludtam. Szóval én innen. Persze akkor még nem így nézett ki, ahogy most, mert ugye ezt most feldúlták itt télen. Ugye fáztak, és akkor amúgy itt a... Betörtek? Igen. Budapest, Semmelweis Egyetem. Elit diákok, elit képzések. Itt tanul Rostás Gusztáv. Még 2 év, és orvos lesz. Ha igazi tudós leszel, akkor ugyanazt nézed, mint mások, de mást látsz benne, úgy, mint Szent-György Albert. Egy olyan roma lakta területen szeretnék dolgozni, ahol az orvosi ellátás kevés, rossz vagy nincs megoldva. Egyszerűen olyan helyen szeretnék dolgozni, ahol a többi orvos menekül, hogy hát én itt nem dolgozok. Guszti története mondhatni sikertörténet, de nem abból az egyszerű fajtából. 14 éves koromban volt egy térdműtétem, és ebből a műtétből kifolyólag láttam az orvosoknak és az ápolóknak azt a csodálatos munkáját, amit mikor megláttam, akkor én rögtön azt mondtam magamból, hogy én ezt akarom csinálni. De előtte semmit nem akartam az élettől. Előtte úgy volt, hogy egyszerűen nem voltak céljaim. Először nem is mert túl nagyot álmodni. Az öcsödi körülményekből elérhetetlennek tűnő orvosi pálya helyett az ápolói szakmát tűzte ki magának. Első útja pedig a könyvtárba vezetett, ahol egy anatómiai könyvet szeretett volna kikölcsönözni, de a könyvtáros azt mondta, nem lehet. De hát egy telepi oláh cigány fiúnak ilyet mondani, hogy ezt nem lehet, hát ez akkor még úgy voltam vele, hogy mi az, hogy nem lehet. Fogtam, azt elvittem. De jó szándékkal vittem el, mert úgy voltam vele, hogy a tudomány érdekében mindent. Akkoriban ebben a buszmegállóban elmélkedett a legtöbbet, és tervezgette jövőjét. Most pedig visszakísértük őt öcsödre, felidézni balhés gyerekkorát, és meglátogatni súlyos beteg édesapját. Szia, apa! Hogy vagy? Szia! Ja. Guszti az egyetlen a családjában, aki tovább tanult, épp ezért először félt elmondani otthon, hogy orvos szeretne lenni. Félt, hogy nem értenék meg, sőt, elítélnék a választása miatt. Azt mondja nekem, apa, tudom mi van? Orvos akarok lenni. Nézek rá, mondtam neki, fiam, ha belekezddel tanulásba, be is kell fejezni. Mondtam neki, amit tudok, segítek. Sikerült neki, büszke vagyok rá. Erőt ad, hogy ezt be kell fejezni. Nehogy ilyen helyre jussak megint. És akkor újra az egyetem. Guszti dr. Rosszival Lászlóhoz érkezik, ahhoz a professzorhoz, aki elindította a cigány orvosképzési programot a Semmelweis Egyetemen. A professzor még anyagilag is segíti tanítványát, hiszen Gusztinak mindössze havi 70 000 forintból kell megélnie, enni, ruházkodni és finanszírozni orvosi tanulmányait. Guszti rendkívül szerény, nagyon szorgalmas, sőt, tulajdonképpen alázatos, úgyhogy az utóbbi időben nem akartam rögtön kezdetben nekiesni, de most már tanítom arra, hogy kell járni, hogy kell kihúzni magát, és nem, talán az a jó szó, hogy somfordálni. Rosszival doktornak szívügye a periférián élő romák tanítatása, pedig ahogy meséli, ez egy nagyon nehéz folyamat. Sokszor nem elég, ha valaki elszánt és szorgalmas, hiszen aki elkezd kiemelkedni a környezetéből, elveszti jól megszokott társaságát, és ha nem sikerül újat találni, gyökértelenné válik. Ahogyan ő fogalmaz, a társadalomban egy szintet emelkedni könnyű, sok szintet viszont már lehetetlen. A butrikból felmenni a városba, egy saját házba,
és ott egy értelmiségi életet élni, ez annyi szint, amennyit még önmaguk is nehezen dolgoznak föl, pláne nem a környezete, aki nem érti, hogy mi történik. Előbb-utóbb kiderül sebésznek is jó van. Gyere, még megnézzünk egy sejtet. Annyira izgultam, féltem, hogy mi lesz, hogy fognak a többiek elfogadni. De hál' Istennek elfogadtak, és főleg a tanárjaim. Nagyon hálás vagyok a tanárjaimnak. A harmadéves orvostanhallgató a Budapesti Református Cigány Szakkollégiumban él és tanul, általában reggeltől estig. Nem a pénz vagy a siker motiválja, egyszerűen csak segíteni szeretne. Házi orvosként egy Öcsöthöz hasonló településen, ahol magas a romák és a mély szegénységben élők aránya. Én kaptam egy esélyt az élettől. Kaptam egy olyan lehetőséget, hogy bekerülhettem a Szemmelweis Egyetemre. Kaptam egy olyan lehetőséget, hogy a hátam mögött állnak és segítenek nekem. És én úgy vagyok vele, hogy ezt valamilyen szinten vissza kell adni a sorsnak.